Sziasztok, én Csehi Pogány Frida vagyok. Én pedig Kovács Zoltán. Ez pedig az Épp testben épp lélek, avagy testünk, lelkünk táplálása videósorozat harmadik része. Mai videónk fő gabonája pedig a zab lesz. Gyertek, tartsatok velük most is! Akkor nézzük is meg, milyen ételt fogunk készíteni. Egy risotto lesz a mai menünk, mégpedig spenóttal fogjuk összepárolni, összepirítani, használunk majd zabtejszínt, ez a különlegessége, hogy minden zabos lesz, kivéve mi, ugye? Igen, tehát mi minden már nem a zabbal, és így megpróbáltuk a szezonális alapanyagokat is előtérbe helyezni. Úgyhogy be is mutatom nektek a szemely zabot, nem egy általánosan használt gabona, ugye Frida? Így van, mert én is háziasszonyként legfőképpen a zabpelyhet szoktam használni, zabkásának, azt is inkább édesen, de illetve a zabtejszínt, amit említettél, meg a zabtejet, de szemes zabot még sosem főztem, úgyhogy ez egy nagyon izgalmas recept lesz, hogy mi lesz ebből. Igen, mert ugye risottót általában rizsből készítünk, a múltkor csináltunk egy árpa risottót, az is hasonló volt, ugye egy árpát mibe főz az ember, esetleg egy sóletbe, egy főzelékbe, például, vagy egy levesbe kiegészítőként, ugyanígy a zab felhasználhatósága is hasonlatos, hogy megfőzzük előre a kis gabonánkat, ezt meg is mutatom nektek, így néz ki, egy kicsit ilyen pempősre főztük, kicsit szottyos úgymond az alja, és ehhez a Fridus este beáztatta a gabonát, ugyanúgy, ahogy egy barnarist érdemes, vagy az árpát érdemes beáztatni, vagy a hüvelyeseket például, és egy jó 2-3-szoros vízbe gyakorlatilag mindegy is, mert felszívja, vagy akár le is lehet önteni, és egyszerűen egy pici sóval így megfőztük. Ha nem áztatjátok be, akkor kemény marad, vagy nagyon sokáig kell főzni a gabonát, úgyhogy ez az első fázis, hogy megfőztük a zabot, és aztán ez kerülhet további felhasználásra, és a mi választásunk ugye ez a risotto, amit elneveztetek Zabottónak. Kezdjünk is bele az étel elkészítésébe, közben a zabot félretettem, de amúgy, amit reggel főztél, azt mutasd meg, mert ezt szépen bedagadtak a szemcsék. És nagyon-nagyon finom egyébként, tök puha lett. Egy olyan 40 perc azért kellett neki, hogy megfőjön, még így is, hogy be van áztatva. Ebből amúgy lehet készíteni egy finom tabulét, vagy egy salátát, tehát hidegen is lehet úgymond fogyasztani. Így magában egy zöldségpörkölt mellé köretnek is jó, vagy akár, hogy levesbe beleteszitek, de hogy egy picit izgalmasabb legyen a recept, meg a videó, ezért találtuk ki, hogy készítünk egy risottót, és akkor el is kezdem ebben a kis serpenyőben, majd mutatjuk a műveleteket. Pici hagymát vágok, megpároljuk a spenótot, de addig Fridus, kérlek, beszélj a zabnak az élettani hatásairól, vagy mi az, amit el akarsz mondani. Igen, ugyanis a zab az összes gabona közül a legmagasabb tápanyagtartalommal rendelkezik. Addig én csináljak valamit? Hadd segítsek én is itt a konyhában. Igazad van, neked is járjon a kezed. Ne csak a szám, ezt a kis diót kérlek szépen, vágd így durvára, ezt meg fogjuk pirítani, és a végén csak így a dísznek így rászorjuk a tetejére. Várjál, csak itt van egy kis ilyen szemcse, benne maradt. Jó, tehát ide visszateszed, és aztán majd később fogjuk felhasználni. Szóval a zab a gabonák közül a legmagasabb tápanyagtartalommal rendelkezik, 8 féle aminosav van benne, és az összes gabona közül ő rendelkezik a legtöbb kálciummal, magnéziummal, foszforral, nagyon magas a zsírtartalma, tehát azt használják ki a zabtejszínnél, hogy attól lesz olyan nagyon jó testes, krémes állaga, illetve közben ami még nagyon indítom a serpenyőt, ne haragudj, ha van egy kis hang effekt. Jó. És ami még nagyon fontos, hogy nagyon jól hasznosítható fehérjével rendelkezik, és mivel a szénhidrát tartalma is nagyon jól, könnyen hasznosul a szervezetben, ezért az egészen kicsi gyermekektől az időskorig ez egy tökéletes gabona a táplálás. Így van. Gluténmentes, ami nagyon fontos ugye a mai világban. De azt szokták mondani, hogy a zab nem számít gluténmentes gabonának, akkor ez most hogy is van? Igen, ugye a felhasználás során, illetve hát ahogyan készítik, úgy szennyeződhet gluténnal, de lehet kapni teljesen gluténmentes változatot is a zabból. Kölcsönadod a fakanaladat? Kérlek szépen. Jó, én közben elkezdtem a pirítást, így szép lassan, jó. Tehát egy ilyen hagymás alapon fogunk megpárolni némi spenótot, és még azt akartam megkérdezni tőled, hogy van egy ilyen fajta fűtőértéke a zabnak, az mit is jelent? Pontosan? Hát igen, igazából a magas zsírtartalma miatt nagyon nagy hőt ad a testnek, tehát ez inkább téli gabonának
javasolt enni, illetve ami még a gyógyhatását tekintve, ami nagyon fontos, hogy mindenki, akinek gyomor vagy bél problémája van, gyomorgurutja van, akkor a zabnyáknak a fogyasztása az nagyon sokat tud segíteni, hogy könnyebben gyógyuljon, hiszen ez a nyák bevonja a nyálkahártyát és véd az irritációtól és a fertőzésektől. Hát ez az alapvető hitünk ugye a zappehelyjel kapcsolatban, és ezért nagyon egészséges naponta. Igen, így Csak van. ugye a zappehelyből nem készítünk egy rizottot, mert akkor egy ilyen kását kapunk Így van. gyakorlatilag. Megpróbáltuk a gasztró értékét is egy kicsit növelni, és hát ugye a szemelyzat felhasználhatósága szempontjából is adunk egy jó kis opciót. Nekem már csipi a szemem. Igen, hogyha zabnyákot szeretnénk enni, az fontos, hogy ilyen enyhén sós vízben kell megfőzni, tehát semmiképpen sem édesen fogyasszuk, és nagyon finom telt íze van, tehát tényleg én megkóstoltam ezt a zabot is, amit megfőztem, és annyira jó ízvilága van, hogy ez már önmagában Meg egy az a nagyon jó, jó hogy úgy köret. megeszem ezeket a gabonákat, és érzem, hogy táplálnak. Tehát érzem, hogy a zsigereimet töltik. Igen, Gyakorlatilag ilyen a barna rizs is, meg az árpa is, hogy olyan erőt adnak, hogy igazából már érzem, Igen. hogy én magam rá tudok cáfolni arra, hogy hús nélkül ugye nincs ereje az embernek, mert szokott lenni egy ilyen hitrendszer bizonyos hangok által, hogy tehát hús helyett, vagy hús nélkül hogy lehet élni, vagy hogy lehet fizikai munkát végezni, vagy nagy terhelés alatt ugye Igen, és az nagyon jó, hogy mondod, mert a sportolói világban ez már egy teljesen bevált dolog. Ugye a zabnak ez a nagyon jó energiaadó hatása, és ugye az zabszeletet, vagy bármiféle ilyen zabbal készült ételeket szoktak mondjuk hosszú távon fogyasztani a sportolók is, hogyha lassan akár verseny szívódik fel, közben. és így hosszabb És nagyon, tartja az nagyon, energiát. nagyon gyorsan ad energiát. Ja, gyorsan ad energiát. Így van. Közben én ezt a leveles parajt használom, amit így fagyasztva lehet kapni. Ugye még hamarosan jön a tavasz, és akkor majd kibújnak a friss spenót levelek. Azt inkább majd valami turmixba vagy egy friss salátába eljátszuk. Ugye a spenót az egész évben hozzáférhető, úgyhogy gyakorlatilag az is egész évben egy szezonális alapanyagnak számít. Köszönöm szépen. Azért vágom meg egy picit, mert ilyen nagyon hosszú szálkákkal lehet tele. Ugye maga a szára is rajta van a spenótnak, a levele is nagy lehet. Igen, és nagyon jó vaspótló például a spenót, mondjuk elég nehezen emészthető, tehát hogy nem tudsz belőle nagyon sokat enni, azért szokták Akkor elég? Ne vágjak többet? higítani. Hát szerintem az elég sok, aztán mehet Jó, csak bele az még. emésztés miatt, hogy mondhatod. De vagyunk itt egy páron, úgyhogy szerintem el fog fogyni. Amit még nem tettem ide, kérlek szépen, hogy egy kis szódabikarbonát készíts már nekem, mert az a spenóthoz ugye fog kelleni, hogy a zöld színe megmaradjon. Ó, köszönöm szépen. Igen. Szóval a múltkor szódabikarbonát kellett volna használnom a spenóthoz, és a kis üvegcsébe, amit betettem a konyhába, aszkorbinsav volt. Jaj. És nem tudtam, hogy miért nem tartja meg a színét. Sápadt a töltelés, sápadt volt a színe, barnult. Hát mondom, ez nem igaz. Tettem hozzá még egy kicsit az aszkorbinsavból, mire gyanút fogtam, és megkóstoltam, és éreztem, hogy savanyú. Úgyhogy, de ezt el is mondtam a videóban. Hát én még sose használtam szódabikarbonát a spenóthoz. Ezt nem is hallottam még. Zöldborsóhoz se szoktam? Nem, még sosem. Na, akkor- Olyat hallottam, hogy mondjuk a hüvelyesek könnyebben megfőnek, ha egy pici szódabikarbonát teszel bele. Az is igaz. De spenóthoz még sose használtam, úgyhogy... Inkább tényleg az, hogy megtartja ezt haragos zöld színét. Borsó, zöldbab, ceruzababhoz érdemes petrezselyem krémlevest készíteni, ami ugye azért ritka, Hát de igen, abban is. olyat se Egyedül a ettem sóskán nem segít. És a sóska az mindig ilyen katona zöld lesz, nem mondjuk ki a nevét. Na nézzük, hogy állunk itt nem tudom, látjátok-e ti is, hogy szépen pirulgat a hagyma, lehet, hogy egy pici olajat még teszek hozzá. Jó. Elég nagy itt a felület. A dió is elkészült, azt összevettem. Köszönöm szépen, ugye ezt majd a végén megpirítjuk. Mit fogunk még beletenni? A fokhagyma lesz a te reszortod. Jó. Azt lassan már majd rányomhatod ide, nem pirítom túl a hagymát, mit szólsz? Mennyi fokhagymát tegyek bele? Hát nézd, egy 4-5 gerezdet ide rá is nyomhatod, összepároljuk a spenóttal. Szép nagy adag lesz. Mehet még bele, hiszen fokhagyma nagyon jó dolog. Ezzel nem olyan imádjuk. könnyű ezzel a fokhagyma nyomóval. Az se baj, ha így egy picit vágsz rajta, ha nem sikerül elnyomni. Ugye a fokhagymának is itt télen nagyon jó hatása van. Csináltál már róla videót? Hogyne csináltam volna, Fokhagymáról? nézzétek meg. Igen. Bocsánat. Nagyon sokszor megemlítem a fokhagymának a jótékony hatását, nagyon jó fertőtlenítő hatása van.
Szoktam belőle ilyen ördögűzöt készíteni, méz, fokhagyma, gyömbér, hogyha ilyen betegség bujkál bennünk, akkor ez nagyon jó egy kis kanál mézzel megenni. Kiűz minden vírust és baktériumot. Most jött a szódabikarbóna, nézd, és nem sokat, csak így egy ilyen kis mokkás kanálnyit. Remélem jól találtam el a mennyiséget. Ilyen egyszerű, Na, és hát ez ezt már ki így fogom elvégzi próbálni. a kis dolgát. És nem mutatom meg, hogy milyen, ha nem tesszük rá, mert most az a lényeg, hogy megmaradjon a szép zöld színe, de majd próbáld ki te is otthon két Mindenképpen ki lábosba. fogom. Így van, igen. Jó, kicsit fűszerezzünk rá, de jól néz ki már így magában, ugye? Igen. Van itt egy kis színes borsom, frissen őrlöm is rá. Tudod, mit nem hoztunk? A szerecsendiót. Van szerecsendió. Van? Őrölve van, vagy egészben? Nem, egészben. Nagyon jó, akkor őrüljünk Akkor azt is, meg kérlek hozok azt szépen. is. Bányázd elő a spájzból. Addig itt egyedül fűszerezgetek. Nagyon jó. Van itt egy kis Vegamix só, ami nagy kedvencünk. Ez egy glutamátmentes vegetának is hívják. Itt a reformkonyhában nagyon elterjedt, úgyhogy teszünk rá egy picit. Ez már egy picike, mert én is elhasználtam, Aha. imádom a szerecsendiót. De jó, van ilyen kis Jó. baby reszelőt, Igen, de kipróbálhatom? ezt kipróbálhatod. Jó, hát odadom neked, csak először megnézem, hogy Én ezen szoktam. ezen? Ezen, nem, a másikon. Igen? De jó. Akkor ezt odaadhatom? Igen. Szuper. Mennyit? Szerintem Mondjuk én nagyon amennyit szeretem csak vele, tudsz, úgyhogy nyomjál. Igen. besamelbe szoktam használni. Igen, tehát Vagy a hogyha spenóthoz nagyon Igen. működik, meg az ilyen tejszínes ételekhez. Igen. És ugye ezt egy picit majd krémesre szeretnénk csinálni, van itt egy kis növényi sajt is, sőt, kétfajta növényi sajt van. Van egy natur, aki néz vagy követ minket, ő ismeri már ezeket az alapanyagokat, termékeket, és van itt egy újfajta, egy blue cheese, Igen. kék sajt imitáció vegán verzióban. Természetesen, ha valakinek ilyen nincs otthon, vagy nem szeretne ilyesmit fogyasztani, ezeket a sajtpótlókat, vagy tejtermékpótlókat, akkor egyszerűen el lehet hagyni, és úgy is el lehet készíteni az ételt. Na most jön az, hogy nézzünk körül az asztalon, hogy benne van-e minden. Tejszín. Van itt egy Az pici meg- sörélesztő tehely, de ezt meg a végén krémesítésre gondoltam, mit szólsz. És azt is megbeszéltük előre a receptben, hogy egy pici zappejet azért beleteszünk, hogy az is krémesítse rajta, ezt szerintem azt most tegyük bele, hogy átfőjön, egy picit szórd meg, és akkor lehet, hogy felhúzzuk egy kis vízzel, jöhet rá a zab is lassan. Jó lesz, elég lesz, köszönöm szépen. Szerintem mehet hozzá a zabszám. Várjál csak! Ebből fogok most belerakni. Ez frissen, ez szépen bedagadt. Látjátok, az előbb még sokkal vizesebb volt. Most felvette ezt a vizet is, így állásában. Úgyhogy én ezt hozzá is adom, jó? Hát mennyi legyen? Ez mehet mind, nem? Hát sokan vagyunk, úgyhogy el fog fogyni. Ez pont jó. Ez mennyi volt körülbelül? 60-70 deka? Ez 70 deka volt, annyit áztattam be egy éjszakát, és utána dupla annyi vízzel főztem meg a javaslatodra. Ó, Mivel, hogy én még sose készítettem, úgyhogy na, jól jött a azt a tanácsadás. betyár, jól néz Nagyon ki. gusztusos. Jól néz ki a dolog, ezt lehetne még gazdagítani egy kis tofuval, vagy bármi ilyen kis És az aptejszín? ilyen-olyan pótlóval. Az aptejszín az hamarosan jöhet. Tudod, mit akartam? Hogy reszeljük rá most a reszelt sajtot, és hogy hát a sajtot, és nézd meg, nincs szétpárolva a spenót. Igen, nagyon szép. Picit ilyen, hát nem is resre, de ilyen félig készre hagyjuk, mert még azért a tálalásig el fog telni egy kis idő. És kérlek, hogy reszeld bele legalább ezt a sajtot, a másikat meghagyjuk a tálaláshoz, és szerintem tegyük bele ezt a kis blue cheese-t is, ha Ó, már, hát akkor nagyon pikáns lesz, finom. így felajánlottad, akkor kerüljön bele, nehogy itten balhé legyen. Én meg azt látom, hogy mivel elég sok lett ez az alap, pici borssal még meghintem, és most jön a só beállítása, amihez még egy kis szójaszószt is szeretnék kérni, mert azt se készítettük elő, de nem baj. Mivel közel van a spájz, Igen, mindjárt hozom. megérkezett a szójaszósz is, szerintem mehet Ez is már bele. mehet bele? Az is mehet De ezt bele. belereszeljem, ezt is? Azért veszel bele, hogy olvadjon bele, igen, Jó. hogy ez fogja a mártásos alapját majd ja, szépen így dúsítani.
Úgyhogy jól néz ki, jól néz ki. Egyébként én megmondom őszintén, hogy ilyet még nem ettem soha, és soha nem is készítettem. Na, milyen jó, egy új dolgot alkottunk az Olival. Milyen most- jó, hogy együtt dolgozunk, igaz? Ez már rég kiderült mondjuk. Igen. De ez az étel, ez most fog debütálni. Na, Úgyhogy, de egyelőre nagyon elégedett vagyok, mert nagyon gazdag és szép a színe a spenótnak is. És akkor állítsuk be a szaftját, ez egy olyan étel, hogy bármennyit ráraksz, mindig föl fogja venni. igen, igen. Tehát itt érdemes a tálalás előtt közvetlen összepörgetni, meg összefőzni, és már kvázi egyből is lehet fogyasztani. Na jöhet a zaptejszín, azt told rá az egészet szerintem. Meg van itt nekem még egy kis ilyen tejföl imitációm. Bármilyen növényi tejföl vagy tejszín utánzatot, vagy ez nem utánzat, mert a növényi tejszín az már nem utánzat. Nem, már az már, ez egy tejszín. növényi tejszín. Eredeti növényi tejszín. Használhattok. Tehát az a lényeg, hogy ugye a hagyományos Fú, tejtermék helyett egy kis növényi. ez tényleg nagyon Aha. gazdag lesz. Na, ez nagyon kellett neki, ez Igen. a kis fehér krémesítő állat. És a kolbászt se felejtsük el, Zoli, tudod Igen. megsütni. Ez mindjárt készen van, ezt nem fogom túlpárolni, hiszen már minden puha benne. Kóstoljuk meg, Fridus, szerintem, mert Jó. Örömmel. adjak kanalat. Igen, kérek szépen. Köszönöm. Tessék. Na nézd, Már amúgy is nagyon éhesek vagyunk. így reggel. Hát már lassan ebédidő van. Nagyon hálás lesz majd a stáb. Tényleg minden főzőműsorban nagyon dicsérik az ételeket, ugye? Igen, Ismerem de ezt, jó, igen, de ez de nem, tényleg, ez most de nem most kamu. tényleg. De most tényleg. Na most ez egy nagyon kivételesen tényleg. Jó. Én azt mondanám, hogy azt a 3 fokhagymát finom. Még elbírja simán. még elbírja, mert nagyon szeretjük is, Jól felszívtam. meg pont még illik is. És közben lekapcsolom, jó, hogy ne kapjon több hőkezelést. És egy pici vizet még teszek bele, csak azért, hogy nem szeretném, hogy nagyon sűrű legyen, jó? Úgyis még föl fogja szippantani. Ez nem egy Ez az. női barát fokhagyma nyomó, Mert Zoli. izgalmas lesz, mert a végén, ha rá beleteszünk 2-3 gereszt fokhagymát, akkor az azért intenzív Jobban lesz. megmarad az íze. Igen. Igen. Na, lassan elérkeztünk a tálaláshoz. Jó, nagyon jól néz ki, Nagyon. látjátok? Ugye a hagyományos risotto, amikor krémesre főzik ezt az arborio rizst, és folyamatosan teszik hozzá ugye Igen. a főzőlevet, és gyakorlatilag szétterül a tányéron, és akkor megpróbáljuk mi is majd azt imitálni, persze táláskor. De hát ez egy sokkal még kis- egyszerűbb, mert nem kell mindig lötyögetni, meg hogy figyelni, hogy ilyen szaptos legyen, ez nagyon, nagyon gusztusos. Ezt addig félreteszem, ide a kis deszkámra. És hát ugye nem beszéltünk az elején, hogy miért is kezdtünk el közösen főzni, miért jött létre ez a videósorozat. Igen, azért, hogy megmutassuk a 7-8, kinek mennyi főgabonát, Igen. és ennek a gyakorlati felhasználhatóságát, és Frida pedig hozza az élettani Így van. hatását, és akkor ezt ötvözve. Igen. És nagyon jól inspirálódunk egymáson, hiszen olyan különleges ételek születnek, amiket én például még nem is kóstoltam. Hát igen, mert Nem. én is, tehát hogyha egyedül készítek egy receptet, akkor lehet, hogy ezt ki se találom, vagy azt mondom, hogy hát ez nekem most valahogy snasz, vagy nem jut eszembe, vagy nem aktuális, de így, hogy összeteszünk, amink van, Igen. így új dolgok születnek, valami új ajtók nyílnak meg, úgyhogy hopp, közben itt nehogy megégessen a diót, egy picit előpirítjuk a diót, látjátok, hogy itt nagyon füstölög, úgyhogy lejjebb veszem, szépen kihozzuk a diónak ezeket az illatos aromáit. A diónak a fogyasztása is főleg télen javasolt, hiszen magas az olajtartalma, tehát hasonlóan, mint a zabnak nagyon jó fűtőértéke van, illetve nagyon sok olyan anyagot tartalmaz, ami az agyműködéshez elengedhetetlen, hiszen a formája is olyan, mint az agynak. És hát ugye ez egy szezonális alapanyag, ez is ugye, hogy ősszel Igen. terem, Így van, és és pont, a következő pont szezonig pont Így fogyasztjuk, van, tehát igen, gyakorlatilag nem igen. véletlen. És most jönnek a Jönnek kolbászkák, a vegán kis falatok, amiket a tetejére fogunk tenni, és Frida, Jó. kérlek szépen, süsd meg ezeket, már pici olajat Hát csak tettem. így bele. Hát csak így beledobáljuk, jó? Bele. Hát végül is profi háziasszony ötlet. És mit te mindig dobálok itt? olívaolajjal sütsz? Mert most látom, hogy olívaolajat használsz. Igyekszek oliván sütni. És van az a nézet, hogy hidegen sajtot olajjal nem szabad sütni, akkor mi a helyzet az olívával?
Van egy saját véleményem, meg van a tudománynak is véleménye, de ott is van pro és kontra, úgyhogy én nem tudom eldönteni, abban hiszek, hogy az olívaolajat a jóisten azért teremtette, hogy mindenre felhasználjuk. Úgyhogy szerintem egy extra szűz, jó minőségű olívaolaj, ha nincs túl hevítve, tehát 180 fok fölé égetve, akkor alkalmas. Egyébként igaz, mert mondjuk lehet, hogy a görögök meg ott délen mindent ahhoz, tehát olívaolajjal készítenek. Igen, hát ha egy görögöt, olaszt vagy spanyolt kérdezel, Igen. akkor nekik az a Bibliában benne van. Igen. Az olíva. Egyébként biztos benne van, csak én nem tudok róla. Az olajfa ugye benne van, Igen. de maga az olaj is, hát ez egy arany, tehát az olaj a királynője. De hát ma már vannak ugye a divatosabbak, kókuszolaj, avokádóolaj, árban, mondjuk árban már az oliva is eléggé testes lett, nem csak állatban. Na szóval ezeket a kis kolbászkákat azért tettük ide márka nélkül, ugye mert azt nem említjük meg, de ezt kicserélhetitek egyszerűen csak egy füstölt tofura, az is nagyon jó passzol a spenóthoz. Igen, mert ugye ez most gluténmentes lett ez a zabottunk, de ez gluténes ez a kolbászka, tehát ha valaki gluténmentes változatot szeretne feltétel, akkor választhat hozzá bármilyen ilyen tofut, vagy borsófehérjéből, lehet készíteni. vagy szójaszeletet, ha valakit nem zavar a szója. Igen, és a múltkor az árpás videónkban dolgoztunk a igen, az nagyon finom volt az a borsófehérjés dolog, amit sütöttél, úgyhogy azt is mindenképp nézzétek meg, és próbáljátok ki azt a receptet is. Igen, hát találtok rengeteg ötletet a YouTube csatornán, és Fridáiknál pedig a Napfényes Gyógyközpont csatornáján pedig számtalan életmóddal főleg az életmóddal kapcsolatos, de vannak egyéb lelki témával foglalkozó videóink is. Megvannak a kis kolbászkák, jöhet is a tálalás, csinálunk egy kis helyet, hopp, a sörélesztő. Elfelejtettük a sörélesztő kimaradt, úgyhogy most még a végén belerakta egy ilyen kis kanalat, de ezt így félrehúzom, egy picit szórok rá. Igen, mert mi minden nap szoktunk sörélesztőt tenni, pirítóshoz vagy az ételbe. Igen, belerakod egy főzelékbe, kicsit elkeverjük, 2 szép tányért kikészítettél, nagyon jó, ott van a petrezselyem, azt vedd magadhoz kérlek, nézd meg, hogy kell-e rajta vágni egy picit esetleg. Hát nem tudom, én nem vágnék, mert szépen néz ki, és amúgy mivel ez egy jó fokhagymás étel lett, a petrezselymet, ha utólag elrákcsáljátok, az nagyon jól semlegesíti a fokhagymának az illatát. És amit fontos még elmondani, hogy amíg itt teszem a tányérra, hogy nyerset, ugye mindig szoktuk mondani, hogy nagyon sok zöldséget fogyasztatok hozzá, nyers állapotban, és ugye ilyenkor télen szezonja van a fermentált zöldségeknek. És az Zoli megajándékozott engem saját készítésű kimcsivel. Ugye az egy koreai fermentált savanyúság. Szóval a lényeg, hogy a kimcsit és a fermentált zöldséget ajánljuk mellé, mint nyersnek. Egyébként a szezonális káposzta, reteg, gyökérzöldségféléből készült friss saláták is tökéletesek, de ez egy kis plusz szín és egy kis izgalmas verzió, ugye ezek igen, a kis, ez például cékla. A mikrobiomnak a kis kedvencei, ugye, amik ilyenkor a fermentáció által létrejönnek, mehet rá ez a kis kolbász. Várjál, tegyünk rá egy pici sajtot is. Csak egy keveset, ha már így tálalunk, akkor adjuk meg a módját neki. Hány kolbászkát kérsz? Én 2. Az 2 az elég. Akkor lehet, hogy 3 adok, mert így számmisztikailag az így jól hangzik, meg jól is néz ki. És ezt tehetem a tetejére? Tehetsz egy picit a tetejére, és akkor egy kis dióval megszórjuk. Tökéletes. Hát ez most már megyünk ebbe a gurmé irányba, ahogy így érzem. Igen. Szóval a lényeg, hogy az abból is ilyen komplex gasztró csodát lehet varázsolni. Csodálatos ebéd vagy vacsora az egész családnak. Tehát ha zab, akkor nem csak zabbehely, viszont van még egy, a zab felhasználhatósága. Így van, a liszt is, és a következő videónkban pedig a zablisztnek az édes felhasználását fogjuk bemutatni nektek, egy isteni finom édességet készítünk belőle. De az maradjon titok, kövessetek minket továbbra is, a Napfényes Gyógyközpont YouTube csatornáját és a Napfényes Vegán Séfet. Így van, és tartsatok velünk a következő videóban is. Mindenképp iratkozzatok fel, ha tetszett, lájkoljatok, osszátok meg barátaitokkal, és jó étvágyat, el kell, hogy búcsúzzunk, mert a stáb már tűkön ül. Meg mi is, meg kell és ugye a risotto frissen jó. Így van. Köszönjük, hogy velünk voltatok, találkozunk egy következő videóban is. Így van. Sziasztok! Sziasztok.